Brekki! Nem csábított téged soha hírnév, pénz vagy dicsőség. Ha egy barátodnak tetszik a versed, az a Nobel-díjjal felér. Írd csak bátran tovább, az emberekkel így tudathatod, mikor ér fájdalom, öröm vagy mikor vagy éppen boldog. Áradjanak belőled a szavak, mint szellent és bableves után. A toll legyen a te hangszered, és a fejedben komponálj. A szíved diktálja a sorokat, a kezeid csak papírra vetik, rímek, hasonlatok jönnek elő, ahogy egy új vers születik. Ne félj attól, hogy megunnak, hogy esetleg túl sok leszel. Akinek tele a gyomra, az majd szódabikarbonát vesz be. Továbbra is légy ilyen, mint most, aki szeret, így szeret. Elfojtás nélkül törjenek felszínre belőled az érzelmek. Lehet valaki anyagilag gazdag, de a lelkében mégis szegény. Hirdess tovább, hogy amíg szeretet van, addig él a remény. Légy te a kultúra profétája, legyen sok-sok követőd. Akik hisznek benned és szeretnek, ők adjanak neked erőt.